súlyosan, a napjainkban, a jelenben csak erénye van, és az erényes nemzet jutalma nem égi, földön jut dicső és hosszú élet néki. Mi minden voltál már nekem, édes hazám, de most érzem csak, hogy mi voltál igazán. Most érzem, hogy nincs hely számomra kívülen, s börtönnek látszott, szabadságtornya lett. Most érzem, hogy sorsom a hazámnak sorsa, mint fához a levél, huldobig kapcsolva. Mert nem madár vagyok, hanem csak falevél, mely ha fája kidől, sokáig ő sem él. Tanító, légy kokárdás Március, hadd tanuljunk az örök természettől felettető megújulás, arcra bukott vágyak helyett, hitet teremtő szabadulás.